És amivel folytatjuk, jó a rosszban, a koronavírus miatti intézkedések az illegális állatkereskedelemnek is gátat szabnak. Az illegális állatkereskedelem, legyen szó élő állatokról vagy azokból készült termékek adásvételéről, súlyos természetvédelmi probléma. Többnyire éppen a veszélyeztetett, ritkaságnak számító fajok a célpontok. Mindemellett egészségügyi kockázatot is jelent az ellenőrizetlen állatkereskedelem. Ugyan a jelenlegi koronavírus forrása még nem tisztázott, a feltételezések között az is szerepel, hogy a wuhani piaccal hozható összefüggésbe, amely teret ad a nagymértékű vadállatkereskedelemnek is. Amikor az állatról, amiről sok vita van, hogy az pontosan milyen állat volt, mert itt a denevérektől kezdve a tobzoskákon át még kígyókról is van szó. De az a lényeg, hogy amikor állatról emberre átment, valószínűleg így az illegális állatkereskedelemmel sok rossz körülmények között tartott, és ezért nagyon legyengült immunrendszerű állat között, a bennük lévő és a fajukra jellemző vírusban olyan genetikai változások történtek, úgynevezett homológ rekombináció, aminek nyomán aztán át tudott menni emberre, és ott már ezzel a megváltozott genetikai állománnyal tudott gyakorlatilag ilyen emberi megbetegedéseket okozni. Bár ezt a feltételezést egyértelmű, tudományos bizonyítékokkal nem támasztották alá, a kínai kormány minden esetre betiltotta a vadállatok élelmezési célú kereskedelmét, vadászatát és szállítását. Hazánk 1985-ben aláírta a Washingtoni Egyezményt, amelynek értelmében bizonyos, engedély nélkül az országba érkező állatokat a hatóságok lefoglalhatnak. Mindig nagy kérdés, hogy ezeknek aztán mi legyen a további sorsa. Általában az a megoldás, hogy különböző úgynevezett mentőközpontok, ahogy a jogszabály fogalmaz, de ezek leggyakrabban állatkertek szoktak lenni. Szóval ilyen mentőközpontok gondoskodnak a lefoglalt csempészett állatoknak az ideiglenes, esetenként a végleges elhelyezéséről is. A hüllők igen kelendőek az illegális állatpiacon. A pécsi állatkert akvárium-terrárium házában az országban egyedülálló szárazföldi teknős gyűjtemény található. A lakók közül több is lefoglalásból származik. A drog és a fegyver után ez a terrorisztika a legnagyobb ilyen fekete piac úgymond, és emiatt sajnos Magyarországra is nagyon sok állatot becsempésznek, hüllőket, kétéltőeket, madarakat is szoktak. Teknősből, ami ilyen, például ez az egyiptomi teknős, meg a csillagteknősök, mind a kettő ilyen kobzásból került el. Egyiptomi teknősök, ők így Magyarországon nem túl sok helyen vannak, meg elég veszélyeztetett fajok is, majd a későbbiekben szeretnénk őket ilyen szaporítási program kereteibe bevenni. Az Indiában honos csillagteknősök ára egyedenként akár 400 000 forint is lehet. Szintén drága és keresett állatok a papagájok, ezekből ugyancsak sokat foglalnak le a hatóságok. Ulá György eredeti helyükön Indonéziában kutatta e színes állatcsoportot és a rájuk leselkedő veszélyeket. Nagy mértéket ölt az erdőirtás, a monokultúrák, tehát ugye a pálmaolaj ültetvények, ez mind az élőhelyük elvesztéséhez járul hozzá ezeknek a fajoknak. És a másik nagyon veszélyeztető tényező Indonéziában, illetve ezen az Indomalai régióban az illegális papagájkereskedelem, illetve állatkereskedelem. A kis sárga bóbítás, a bottikakadú kiemelten fenyegetett. Populációja mindössze néhány példány. A kereskedelem mellett a természeti környezet átalakulása is fenyegeti a madarat. Csak egyetlen egy szigeten él már csak. Indonéziában ez Masa Kambing sziget, és csak ilyen 25 egyed maradt a természetben. A globális klímaváltozás miatt egyre növekszik a tengereknek a vízszintje, úgyhogy előbb-utóbb ezt a szigetet el is fogja teljesen önteni a víz, és ugye ez még inkább egy hosszú távú veszélyforrás ezeknek a fajoknak. A kutató több természetfilmet is készített, a legutóbbi az indonéziai papagájkereskedelemről szól. A film szövegét Indonézia hivatalos nyelvére is lefordították, és olyan alternatív megélhetési formákat is bemutat, amelyekkel a helyiek kiválthatják az állatkereskedelmet. A magyar verziót várhatóan a nyár végén tekinthetjük meg.